Hova mész, te hülye gyerek? Hát ennyi benzinnel max, faszfingig, de majd ott tankolok. Jenő már tuti ideges, hogy hol van az energiaitala. Darth Vader faszfingben keres téged jelenleg. Nem érdekel, mester, most már vissza kell mennem. Majd elbújok előle. Pedig van még egy kis elszívandó fiam. Azt mondtad, nincs már. Azt csak bekamusztam, öcsém. Hallgass apámra, maradj és szívjél még egyet, fiam. Nem állsz készen még a találkozásod Darth Vader. Te meg voltál, Kenobi? Még a múlt héten, jó reggelt. Írogattam én neked, hogy gyere már, hát mindjárt meghalok, de hát basztárlán, pedig fönn voltál, láttam. Kis köcsög. Elég lesz. Úgy veszekedtek itt, mint a ribancok. De te Mihály bazzik, akkora fasz vagy. Nincs is pénzed energiait arra. Mert te kellett basztam, Pierre, azt mondtad megadod, de nem adtad meg, elegem van, viszlát! Kihasználtad, hogy itt vagyok és lehúztál pénzügyileg, pedig... Fogd már be a pofárat, öldögesítő hangod van, fiam. Jenő engem megöl. Hadd legyek már ideges! Az itt szerzett tudásod után ne csodálkozz, ha minden nő téged akar. Használd úgy a vérkeringést, ahogy kell, fiam, de ha szégyent hozol rám, én úgy nyakon baszlak. Hogy beépülsz a gipszkartonba, fiam. Hát ami ezt illeti, csak piálni meg füvezni tanultam meg, de oké. Ég veletek. Visszajöztem még ide, buzi gyerek. Azt várhatod egy darabig, mester? Te mindjárt lefejelem, geci. Bleh. Nagyon vigyázz magadra, Mihály. A kémeim jelentették, hogy Mihály felénk tart, te amúgy ki a kurva anyád vagy, hogy mindenhol ott vagy, basszalak meg! Én csak bírom magát! A faszabad nem bírnád, hidd el, de ha gondolod, tehetünk egy próbát! Hát nagyon megtisztel, uram, köszönöm! Jézusom! Most megyek Mihály elé, megvárom s lesújtok rá! De igazgató úr, kérem, várjon! Mi lesz szóló Jenőékkel? Lesz valami büntetés? Csaba tanár úrra bízom! Azt nem tehet igazgató úr, Csaba tanár úr egy beteg pszichés barom beteg állat! Épp ezért lesz a büntetésük helytálló! Hogyha nem tetszik, még mindig visszajöhetsz az iskolába! Vissza akarsz jönni? Ha nem. Akkor ha most megengedett, kipróbálnám az új ladámat. Na puszi! Bassza meg! Nincs annyi vasam, ennyi megnyugtatna. Hé, cigányok! Helyzet van, gyerekek! Hülye vagy, huncutka? Csaba tanár úrhoz akarnak titeket leszállítani. A tesi tanárhoz? Oda, úgyhogy valamit ki kell találni. Csaba a legköcsögebb tanár. Miért lefagyott, vagy mi történt, hogy megint tanár? Kb. Akkor, amit mi húztál így egyibe? Mint a kurva élet. És Mihály? Ide tart egyenese. És Darth Vader ezt tudja? Tudja, testvére. Szólnunk kell neki azonnal. Már késő. Hát szervusz, Mihály. Olyan régóta várok erre a percre. Nem jársz be iskolába, kurva anyád! Soha többé! Ó, baszki! Jó vagy? Azért nem fáj annyira, ugye? Az ombudsmannak erről nem kéne tudni, a baszhatnál a karrierem. Hallod? Gyere, gyújj már meg egy kávét! Arra még ott van a másik kezed. Kurva anyádat! Na ne csináld már! Tök véletlen volt! Gyere már vissza! Megisszuk egy kávét, aztán elfelejtjük ezt az egészet! Az ombudsmannak nem kell erről tudnia! Pedig fog a kurva anyád! Megtudja te szemét! Mesélek valamit, amit ő megnyugszol, jó? Nekem hiába mesélsz, te köcsög! Pedig ez egy szívbe markoló történet! Egy kis cicáról szól! Elhagyták a szülei! S egy maga maradt a világon! Fejezd, mert nem akarom hallani! Hidd el, hogy akarod! Nem szeretem a kis cicás történeteket! Annyira cuki volt ez a kis cica! A sors sajnos őt sem kímélte! Egyedül kószált a városban, idegenek közt. Nem. Félre rugdosták, mintha csak holmi szemét lenne. Hogy lehet így bánni egy kis cicával? Hogy tehetik ezt? Egy utcára vetett plüss mackó volt az egyetlen barátja. Mellette hújt el. Nem! Kis cica! Ne sérsd meg a kis cica emlékét azzal, hogy elmondod az ombudsmannak, hogy levágtam a kezed. Hadd legyen boldog ez a kis cica odafent. Sőt, te is elmehetsz hozzá, és megnyugtathatod! Egy ugrásnyira van tőled! Ez az! Amúgy csak kitaláltam, nincsen kis cica! És így már probléma sincs! Ha, a pöcsöm! Segítség!
Van itt valaki?